Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és az eddigiekkel ellentétben ma nem egy retroautót fogunk bemutatni, hanem szovjet motorokat, és arról fogunk beszélni, hogy hogyan kell őket szakszerűen restaurálni. Ahogy belépünk a műhelybe, ezt a 4 motort láthatjuk. Az első, ami még a restaurálási folyamat elején található, egy Veszpára hasonlító szovjet motor, ez nem is véletlen, hiszen olasz koppintásról beszélünk. Ez itt egy Vjatka, amiről én régebben azt hittem, hogy csak porszívókat és mosógépeket gyártott, de most kiderült, hogy kis robogókkal is próbálkoztak, amik sajnos nem voltak igazán sikeresek. Külön érdekesség még, hogy 3 kerekű haszongépként is próbálták őket forgalmazni, de ennek ellenére a szovjet lakosság nem igazán érzett rá az ízére. A következő egy fellelt állapotú Kovrovec, és mellette pedig egy Moszkvát látunk, ami DKV másolat volt. Itt mellette pedig egy Dnyeper K750-es látunk, ami már OT minősítéssel is rendelkezik. Gyanús lehet, hogy ez miért kék, annak ellenére, hogy ezek főleg katonai motorok voltak, készültek belőle civil változatok is, csak nagyon kis számban, kék színben. És most üdvözöljük Mokánszky Peti barátunkat, aki el fogja nekünk mesélni, hogy hogyan is restaurálja motorjait. Szia Peti! Szia Bálint! Ő egy Kovrovec 175-ös, ő így érkezett hozzám, ez a fellelt állapot. Szétszerelés előtt én minden esetben beszerzem hozzá az összes gyári dokumentumot, ami még fellelhető. Próbálok gyári képeket szerezni hozzá, hogy lássam, hogy hogy kellene kinéznie a motornak. Majd a következő fázis a szétszerelés. Ilyenkor tudom megnézni azt, hogy mi szükséges hozzá, mit kell még beszerezni hozzá, mi az, ami javítható. Én szeretem a gyári elemeket javítani, és mindent megmenteni az eredeti motorról, amit lehet. Például itt van egy sárvédő, ami hát elég rossz állapotban van, valószínű már nem menthető, belőle próbálok egy újat beszerezni, ha nem, akkor lakatos segítségével majd gyártunk egy újat, illetve javítjuk ki ezt a kis korrodációt hozzá. Miután szétszedtem a motort, ugye megvan minden hozzá, akkor tudjuk elkezdeni a javításokat. Ugye a gyári katalógusok szerint megnézzük, hogy mi hova való, akkor jön a csiszolás. Hát ugye fényezés előtt sokan szeretik a homokszórást, én nem szeretem, hiszen egy régi fémről beszélgetünk, ami egyrészt sérülhet, nehezebben lehet megmenteni, illetve a homok részecskék beleragadnak a fémbe, nem mindig lehet őket eltávolítani, és fényezés után ez gondot jelenthet. A gyári színt minden esetben kevertetem, itt például látszik, hogy a logó alatt maradt meg a legjobban. Őt még mielőtt lecsiszoljuk a fémig az alkatrészt, azelőtt elviszem a festőboltba, és ott ki fogjuk keverni ezt a színt. Miután ugye a fényezés, kromozás minden megvolt, utána következik az összeszerelés. Az alkatrészek beszerzésénél és az összeszerelésnél nagyon nagy segítség lehet a Facebook, végre lehet értelmes dolgokra használni. Megkeresni ezeknek a motoroknak a rajongótáborát, akiknek van már ilyen, vagy volt már ilyen motorja, tudnak segíteni az alkatrész beszerzésében, az összeszerelésében, illetve hogy hogyan is nézett ki ez a motor valójában. Hiszen vannak olyan ritka alkatrészek, mint például a Moszkván a Bilux kapcsoló, amit ugye a Moszkvára és az IZ 49-esre szereltek csak. Ezeket már nagyon-nagyon nehéz beszerezni, és gyakorlatilag forró áron vannak. Miután sikerült minden alkatrészt beszerezni hozzá, megtörtént a fényezés, elkezdhetjük összeszerelni. Ugye a fényezésről annyit kell tudni, hogy próbáljuk mindig a gyári technológiát követni, tehát azért egy 50-es évekbeli motort ne lakkozzunk, lehetőség szerint nitros festékkel, ha nincs, akkor 2K-s festékkel fényezzünk. Fényezés után, mielőtt felszereljük az alkatrészeket, mindenféleképpen beszélnünk kell a csíkozásról, ami ezeken a motorokon ugye mindig kézzel történt, tehát ha lehetőség van rá, semmiképpen nem maszkoljunk, hanem keresünk egy olyan embert, aki meg tudja ezeket nekünk csinálni. Hiszen a gyárban sem maszkoltak, hanem fogtak egy nagy festékes vödröt, és gyakorlatilag kézzel meghúzták. Konkrét példaként ő egy Dnyeper K750-es, ő körülbelül olyan állapotban került ide, mint a Kovrovec. Őt ugye teljesen szétszereltem, ugye miután a gyári színmintát levettük róla, nekiálltunk lecsiszolni. Elsősorban ugye vegyileg a festéket leoldottuk róla, utána manuálisan távolítottuk el a festékek maradékát. Ezután történt a lakatolás, ami is az oldalkocsinál elég jelentős volt. És fényezés előtt mindenféleképpen én azt javaslom, hogy ne töltőanyaggal tegyük tele a motort,
hanem minden esetben próbáljuk ki a lemezt minél jobban kiegyenesíteni, hiszen azért itt mozgó alkatrészekről van szó, és a rezgések folyamán ez a töltőanyag az fel fog repedni. Tehát amennyire lehet, keveset használjunk belőle. Szétszerelésnél érdemes odafigyelni arra, hogy mit honnan szedünk ki. Én úgy szoktam csinálni, hogy minden csavart és minden alkatrészt egy zacskóba beleteszek, ráírok, hogy mit honnan veszek ki, hanem egyértelműen egy kis rajzot is készítek hozzá, hiszen ez az összeszerelésnél nagyon nagy könnyítést fog jelenteni. Kötőanyagokra szintén odafigyelek, hiszen ezek az orosz motorok különleges csavarokkal vannak összeszerelve. Gyakorlatilag a nagy részük 8x1-es csavarral van összerakva, aminek 12-es kulcsnyílása van, és az anya hozzá 14-es kulcsnyílásos. Ezt most már nagyon-nagyon nehéz beszerezni. Én még utoljára Észtországból tudtam hozzá csavart rendelni. Sokan kérdezik, hogy mennyibe kerül és mennyi ideig tart egy restaurálás. Nagyon-nagyon nehéz megmondani. Viszont nagyon sokan beleesnek abba a hibába, hogy azt gondolják, hogy pár százezer forintért megvesznek egy motort, és azt ők majd szintén pár százezer forint ráköltésével OT vizsgára el tudják vinni. Ez gyakorlatilag sose jön össze, hiszen ha csak azt nézzük, hogy a kellékanyagok 100 000-es nagyságrendre rúgnak, és akkor még hozzá nem szereztünk be semmilyen alkatrészt, nem vittük el fényezőhöz, nem krómoztattunk, gyakorlatilag az összeg ez nagyon gyorsan millió forintosra tud rúgni. Viszont nagyon sok mindent magunk otthon el tudunk végezni. Akinek van egy kis kézügyessége, gyakorlatilag nagyon-nagyon sokat tud spórolni magában abban, hogy nem egy restaurátor műhelybe viszi el, hanem csak az alkatrészeket viszi el felújítatni. Fényezés, krómozás, a motorblokknak a felújítása, szerencsésebb esetben ezekhez nem kell hozzányúlni, mint például ugye a K55-ös blokkja annyira jó állapotban volt, hogy szét se kellett szerelni, mai napig tökéletesen működik. Alkatrészek beszerzésénél érdemes az eBay-en és a veteránvásárokon körbenézni. Ezt a lámpát például hozzá az eBay-en vettem 11 000 forintért. Egy gyári új lámpa, ami még sose volt motoron fönt, gyakorlatilag hibátlan krómozással és fényezéssel. A nyeperhez az ülést egy veteránvásáron vettem, ő is egy gyári ülés, ez egy 1967-es gyári ülés, amint gyakorlatilag nem nagyon vannak használati nyomok.